Sziasztok, Najé vagyok. Nagyon egyszerű és gyors leckénk lesz, kell hozzá egy színes tájkép, egy hozzáillő női tube, és 950x500-as lapot fogunk nyitni. Ezt kijelöljük, Select All-al, az egerünkbe bemásoljuk a tájképünket, teljesen mindegy, hogy mekkora. Paste into Selection-nal behelyezed, kijelölést kiveszed, aztán csinálunk egy olyat, hogy Image Effect Seamless Stealing. Ez szépen megforgatja, a beállításokat itt látod, 0-0, 50-50, lineárba, bidi, akármibe, nem bírom kiolvasni, és a koordinátban van benne, leokézom, így hagyom, és az Art Media effektet fogjuk használni, a brush stroke-ot. Itt előre dolgoztam a képemnek a sötétebb színeiből, kicsit ezt feljebb húzom, ha bírom, nem bírom. Vettem ki egy színt, tehát az van itt, megvárjuk, míg betölti. Kicsit lassú, mert dolgozik ezerrel, de addig itt a lenti beállításokat meg tud nézni, 80-12-100, de az is lehet, hogy én ezt elmentem nektek, és be fogom rakni mindjárt el is mentem, és beteszem 59. azt hiszem a lecke. Így beteszem, és akkor ezt majd le fogom írni, hogy hova kell betenni a korreletekbe. Tehát ezt leokézom, látod, kaptunk egy ilyen érdekes képet, ezt most megduplikázzuk, elforgatjuk a felsőt, Free Rotate-val, 90 fokba és balra, ott van, és most ezt, vagyis igen, a Position X-be elhelyezzük ide, 80-at ide beírod. Fontos, hogy ugyanazok a méretekkel dolgozom belén, mert akkor lesz ugyanaz az eredmény. Aztán bemész a szelekciómba, az elmentett select beállításokhoz, és megkeresed azt a beállítást, hogy Noe Tuto 59-es. Ezt a kis csíkost. Látod, már meg is kaptál egy ilyen kijelölést, és most nyomsz egy Delete gombot. A gyönyörű szelekciót kiveszed, Select None. Látod, ott olyan érdekes lett a kép. Most az Effect, Distortion Effectbe fogunk bemenni a Wavéba. Itt 75, itt 3. Ennek a számnak itt most nincs jelentősége, mert ugye nullán van, és a Repeatbe rakjátok be. Ezt leokézod. És most teszünk alá egy kis árnyékot. Méghozzá a plugin Alien Skin Impact-tal, a Perspective Shadows. Senki ne jegyen meg, ha nincsen neki meg ez a pluginja. Úgy szoktam feltenni a leckét, hogy onnan le is tölthető, de használhatod a 3D Effect Drop Shadows plugint is, tehát a saját plugint is be lehet tenni. Ugyanazt az eredményt fogod kapni. Remélem nem fagy le, mert sokkot kapok. És lefagy a gépen. Basszag! Hát ilyen nincs. És mégis van. Jó, rá. Köszi. Nem igaz. És nem fagyott le. Hoppá! Viszont itt most kiderült számunkra, hogy ez a kép kicsit hosszabb, mint kellene. De se baj, ezen majd mindjárt javítunk. Most minden esetre ezt beállítjuk 30-ra, ezt itt 0-ra, és bocs, ezért a malőrér, hogy úgy tűnt, mintha le akarna fagyni a gépen, aztán mégse. Ott van az árnyék. Megoldás arra, hogy ugye ne logjon túl ez a kép, az az, hogy itt a Select, itt kijelöljük a Select Art,
fölmegyünk ide, Select Invert-et fogunk csinálni, és nyomunk egy delete-et, és remélem nem fog eltűnni, viszont a végei eltűntek, ami ott kilógott a képből, igen, eltűnt. És akkor Select None-nal megoldottuk ezt a problémánkat. Akinek kevés ez az árnyék, az akár meg is duplikálhatja ezt a részt, és akkor mindjárt sötétebb az árnyéka. Azt hiszem én is azt fogom tenni, így valahogy jobban néz ki. Összevonom ezt a két réteget, és akkor most rakunk egy új réteget, New Raster Layer, és megint megyünk a szelekciómba, méghozzá megkeressük az elmentett Noe Tuto 59.1-et, ott kijelölte, és megkeressük a kis képünket. Na most a képettől függ az, hogy most mit fogsz csinálni, hol jelölöd ki, de a képetből vágjál ki vagyis jelöl ki egy csíkot, ami úgy körülbelül jól fog majd kinézni ebbe a kivágásba, vagyis kijelölésbe. Ezt kopizom, amit kijelöltem, és itt beillesztem. Így. Valami nagyon lassú, de azért ott van. Jó, hála Istennek. Hogy kicsit mutasson, csinálunk alá egy keretet méghozzá úgy, hogy a Select Modify Expand-dal egy 5-ös keretet fogunk neki csinálni, leokézom, alá megyek ide a Copy Raster rétegre, veszek egy új réteget, és ebből a képből, ha minden igaz, még nem vettem ki, de ami késik nem múlik, veszünk ki két színt, egy sötétebbet, hát annyira nem, mindegy, úgy is jó, és veszünk ki egy világosabb színt, egy olyan kicsit homogénebb, ez jó. Ugye megnézem, mit kaptam. Igen, a kettőnek a színét pedig szépen fogom, és oda belerakom, kiveszem a kijelölést. Tehát itt, ha becsukom a szemem, látod, ott van egy ilyen kis rétegünk. Azt most szépen kicsit megfényezzük, úgy van. És teszünk alá árnyékot. Ez alá is. Úgy van. Ezt egy picit domborítjuk a 3D-vel. Mondjuk egy 2-es, 12-es beállítás. Az a baj, hogy gyorsabb vagyok már, mint a gép, csak nem tudom miért. Kicsit le van terhelve. Teszünk egy kis élesítést erre a képre is, hogy olyan szép legyen. Hát viszonylag egész tűrhető állapotot értünk már el, tehát megvan az alapképünk, és most elkezdjük még díszíteni. Jó, raster layerre, új rétegre, megkeressük azt a kis díszünket, amit én feltettem nektek, de bármit lehet használni. Tehát nem kötelező ezt használni, amit én oda készítettem. Azt hiszem, hogy úgy van, hogy Noe Tuto. Igen, 59.1. Itt van ez a fácska. Ide szépen ide illesszük, ide bigyesszük. Ez még most nem mutat, de majd mindjárt fog. Csinálunk egy kis fényt az Enhance-szal, és teszünk alá árnyékot, de most az árnyékolást átfogjuk. Ez nem tudom miért, könyörgöm, ne fagyjál le. Nem fagyott le. Urá, mégiscsak szeret engem ez a szerkesztő azért egy kicsit. Egy 5-ös, és egy picit így lejjebb húzhatjuk. Szerintem jó lesz így. Fogjuk rá. Nézzük. Igen, így már úgy mutatósabb az a fácska.
Ezt is meg lehet duplikálni, hogyha kevésnek találod azt az árnyékot. Így. És ezt össze is vonom. Veszek egy új réteget, New Rastered Layer, és akkor megint megkeresem a kis fácskámat, leveszem 400-ra a méretét, 400 és picit elforgatjuk, mondjuk 120 fokon. Látod, itt már a kis kép fordult, és így itt is elfordult. Ez lehet, hogy egy kicsit újdonság nektek. Legalábbis remélem. De lehet, hogy nem kellett volna levenni a méretét. Visszatesszük 500-ról. Próba cseresznye. Jó lesz így. És a fának csak egy bizonyos részét fogom ide betenni. Így. És ennek is adunk egy kis fényt. Az Enhance-szal. Szeretek így fényezni mindent. Alá ráteszem az árnyékot, miért akar ez mindig így tekerőzni? Nem baj, türelmesen kivárjuk, hát ha nem fagy le és nem fagyott le. És szerintem ezt is lehetne duplikálni, hogy jobban mutasson. Igen, össze is vonom, hogy aztán ne legyen már ott annyi rétegem. Jó. Most pedig csinálunk ezzel a sötétebb résszel, ezzel egy nagyon vékony keretet a képünkre, de csak úgy, hogy ráteszem az új rétegre, kiöntöm vele, és Select All, és szerintem elég ez egy 4-es. Leokézom, és nyomok egy Delete gombot. Kiveszem a kijelölést. Csinálunk egy kis 3D-s domborítást. Újabban rászoktam erre a keretre, valakinél láttam, valami leckébe, és azóta nagyon tetszik, vagyis egy képen, fogalmam sincs. Na most ennek a színei olyan nagyon egyszínűek, ezért most én úgy döntöttem, hogy még nem lakjuk rá a tubét, addig színezünk egy kicsit, de nem kötelező. Tehát ha valaki olyan jobb színű képet sikerült kiválasztani, akkor nem kell a Nix szoftvert használni. Én most azért fogom. Nézd már. Lehet, hogy ez a lila jó is. Lila. Melyik? Ez olyan jó kis vöröses lesz tőle. Na, megpróbáljuk. Nem kell ennyire erős. Ha nem akarod, hogy annyira színes legyen, ezzel lehet vele az átlátszósággal húzgálni. Szerintem egy 40-es elég neki. Kicsit másabb lett a színe. Következő rétegen is. Ezt most gyorsan megcsináljuk minden rétegünkön. Élénkebb színeket fogunk kapni. Következő rétegünkön is megcsináljuk. Valahogy olyan melegebb lett a színe. Meg nem olyan egysíkú. Ezt nem muszáj, ha meg vagy elégedve a képet színével, akkor nem muszáj megcsinálni. Csak azt csinálja végig, aki egy kicsit úgy gondolja, hogy mégse olyan tökéletes. Én úgy éreztem, hogy nem elég meleg a képem színe. Így valahogy nekem kellemesebb a szín. Most pedig teszünk rá egy világos réteget. Azt mondja, hogy egy 55-ös elég is. Szokásos libafos zöldemet használom. Azért szeretem ezt, mert ezt mindig elütök. Ilyen színű képet nincsen ember, aki csinálna, bár na, ez se igaz. Láttam én már ilyet is, amiről jól lenne leszoknának, ilyen libafos zöld, meg hupililát összerakni. Ne sértődjön meg senki, ez pusztán jó szándék. A világosabb színemmel kitöltöm ezt a képkeretet,
Ez a világos keret földobja. És most invertel, teszek alá egy árnyékot, újból, a perspektíve shadowzzal, megint nagyon fagyózik. Imádkozzunk, hogy legalább a végén ne fagyjon le. Jó, ezt itt most 0-ra kell venni, ezt vissza kell venni 30-ra, és ugye megnézem, mennyire sötét, egy picit veszem csak sötétebbre. Így van. Jó, kiveszem a kijelölést. Tulajdonképpen az alapképünk már majdnem kész van, de kevés, tehát az egy dolog, hogy raktam ilyen világos keretet. Teszek rá egy új réteget. Készítettem nektek elő egy szöveges kis brust, méghozzá 5, ez a Noe Tuto 59.2, nem muszáj ezt használni, használhatsz bármit. Remélem, hogy a világosat fogja rátenni, majd mindjárt kiderül. Igen, a világos. Tehát egy kicsit felhasználtuk ugyanazt a színt, amit itt, és ezzel szerintem nem tettünk rosszat. Megpróbáljuk még jobban kiemelni. Utálom ezt a akármit. Nyilván majd ki kell kapcsolni a szerkesztőt, mikor valamit ennyire teker, ez már lefagyás veszély, de most olyan türelmesen fogom várni. Könyörgöm, ne fagyjál le. Ha mégis lefagyna, akkor a lecke itt abba marad, és akkor csak ráteszitek a logótokat és a női tubét, és aztán ennyi. És megvan, és nem fagyott le. Csak kellett neki egy kis segítség. Jó. Itt ismét visszaveszem. Ebből is vissza lehet venni. Mert nem az a lényeg, hogy ott árnyék legyen, hanem hogy lebegjen az a betű. Így már lebeg. Nagyon jó. És akkor most egy új réteg, ráteszem a csajszimat, amit előkészítettem, nem biztos, hogy most már illik rá, de a hajában van olyan sárgás árnyék, úgyhogy azért nem rossz. Köszönjük meg Karina Dreamsnek ezt a szép lányt, ő készítette ezt a tubét, örök hálám a tube készítők türelméért, mert én aztán végképp nem. És akkor már csak az a dolgunk, hogy igazgassuk ezt a lányt oda az aljára. És ez alá is fogok tenni árnyékot, picit följebb fogom venni. Mindjárt megnézem, hogy kellene neki fény. Nem, ezzel így nem lett jobb. Tehát csak egy árnyék kell alá. Jaj, mindig ez a nyavajás árnyék, már megint bepistul. Könyörgöm. Ez már a vége pedig. Na, jó, ezt megint 0-ra kell levenni. Itt fölveszed megint egy olyan 25-re, és itt leveszed egy 60-ra. Nem kell olyan erős árnyék egy lánynak, csak éppen hogy. Jó. Hát szerintem meg is vagyunk ezzel a képpel, összevonod a rétegeket, és már kész is vagy. Köszönöm a figyelmeteket, remélem, hogy nem túl bonyolult volt, szerintem nem. Tedd rá a logót, méretezd át a képet tetszés szerint, én 1000-re szoktam levenni a méretét, úgyhogy mikor kész a kép, de lehet kisebb is, mert kisebben is jól mutat. Szia!